A már kötelezővé vált, durván dögös, izzadós, nyári, dobálós videók sajnos már idén elmaradtak Ben Simmonstól. De vajon hogy jutott idáig az ausztrál Magic Johnson? A férfi, akit LeBron James következő eljövetelének szántak volna, de Tóth Gabivá vált. Egy olyan karrier tulajdonosa, mely pályafutás úgy tűnt, hogy kilő, mint egy üstökös, majd eltűnt, mint a sajt. Tudod, a sajtgurító versenyen, tudod, Nagy-Britanniában, amikor itt mindenki lefut a dombon, és akkor kitörik az emberek a kulcscsontjukat, a sajt. Az NBA univerzumának Jamie Lannistere, csak neki mindkét kezét levágták. Ami az ökölvívásnak Adam Security, az a tripladobás intézményének Ben Simmons. Egy olyan durcás Frodo, aki inkább visszafordul a megyehatártól, mert benőtt a lábújkörme, és egyébként is Samu kicsúfolta őt a reggeli kellemetlen lehellete miatt. Lehet-e az övét what if sztorinak nevezni? Szóval egyáltalán érdemes-e azon elgondolkodni, hogy mi lett volna, hogyha Ben Simmons megtanul dobni, hogyha nem rohad meg a háta, hogyha nem fossa össze magát a tripla vonal látványától, és hogyha tényleges szakemberi segítséget kap a mentális problémáira. A mai adásban Ben Simmons karrierével fogunk foglalkozni. Helyezzük el magunkat térben és időben valahol a 90-es évek Ausztráliájában, ahol Julie Simmons, akinek egy korábbi kapcsolatából volt már 4 gyermeke, összejött David Simmonsszal, és az ő szerelmükből született Olivia Simmons, valamint Benjamin David, azaz az általunk ismert Ben Simmons. Ha azt kutatjuk, hogy Ben Simmons hogyan szerette meg a kosárlabdát, meg úgy általában a sportot, akkor nem kell messzire mennünk, hiszen David Simmons, az édesapja, profi kosaras volt, Oklahoma Cityben egyetemi szinten játszott, illetve később a Melbourne Tigersnek volt az igazolt játékosa és annak az edzője is. Ben még fiatalként rögbizett, ausztrál focizott, európai focizott, és természetesen, ahogy ezt a történelemből tudjuk, kosárlabdázott is. Viszont nézd ezt a felvételt, ahol látszik, hogy bizony az európai fociban is igencsak képzett volt Ben. Illés Béla, Illés helyzetben, gól! Egy ponton Bennek döntenie kellett, hogy melyik sportágat fogja választani, és mint azt tudjuk, a kosárlabda mellett tette le a voksát, és annyira tehetséges volt Ben Simmons, hogy már 15 évesen bejutott az U17-es ausztrál kosárlabda csapatba, ezzel a csapattal egyébként a világbajnokságon is szerepeltek, és ezüstérmet szereztek, és Ben, illetve a szülei úgy gondolták, hogy Melbourneben valószínűleg már nem fog tudni tovább fejlődni Ben Simmons, emiatt Floridába költöztek, hogy az ifjú Ben a Montford Academy-re járhasson. Erről az iskoláról azt kell tudni, hogy igencsak magas színvonalú kosárlabda képzést biztosítanak a diákjaiknak, és ráadásul olyan szupersztárok kerültek már ki ebből az iskolából, mint Scotty Barnes, R.J. Barrett, az idei első választott Cooper Flagg, Kate Cunningham, LOL. Igen, későbbi cimborája Joel Embiid is ide járt. Bizony. Ben egy igazi középiskolai szupersztár volt, és nem csak amiatt, mert a csapatával fantasztikus eredményeket ért el, és 3-szoros országos bajnok lett a Montforddel, hanem azért is, mert az ESPN listáján ő foglalta el az első helyet, azaz az ország legtehetségesebb játékosának tartották a korosztályában. Ráadásul ekkor még csak power forward poszton játszott, szóval nem is irányítóként tudott brillírozni, de ennek ellenére 4-es poszton is ennyire kimagasló tehetségnek bizonyult. Ahogy az lenni szokott minden NBA szupersztárnál, Ben is bezsebelt mindenféle középiskolai elismerést, McDonald's, CBA, Prima, évjátékosa, Mizse ásványvíz különdíjas kategóriában. Szóval mindenféle olyan díjat nyert, amiről halvány fogalmam sincsen, és remélem, hogy ti sem követitek ezeket. A lényeg az, hogy elismerték a legmagasabb szinten
mint középiskolai játékos. Ahogy annak lennie kell, a példaképpen nem más volt, mint a liga éppen aktuális szupersztárja, minden idők egyik legjobb játékosa, LeBron James, akihez bőszen hasonlították is az ifjúbent. Hát sokszor meg fog jelenni az adás során LeBron Jamesnek a neve. Kevin Boyle, aki a Montford Academy-n volt az edzője, ő is szívesen hasonlított a LeBron Jameshez bent. A coachnak a gondolatairól fogtok hallani hamarosan egy bejátszást, és itt ragadnám meg az alkalmat, hogy elmondjam, hogy a mai adásban Morgan Freeman fogja narrálni az összes olyan gondolatot, amit valakitől fogunk idézni. Úgyhogy hallgassátok Morgan Freeman urat. Most. Ő áll a legközelebb LeBronhoz, ami a dominanciát illeti. Nem annyira erős fizikailag, mint James, viszont sokkal letisztultabb, könnyedebb nála. Miután Ben Simmons volt a középiskolai kosárlabdavilág legfényesebb csillaga, így nem meglepő módon a legnagyobb egyetemek keresték, hogy játszon náluk. Értem ez alatt a Kansast, a Duke-ot vagy a Kentucky-t. Aztán Bennek a választása nagy port kavart, ugyanis a Louisiana State University-t, azaz az LSU-t választotta, és sokan azt gondolták, hogy hát mivel ez egy kisebb egyetem, így egészen biztosan pénzt fogad el Ben az egyetemtől. Ő viszont azzal indokolta a döntését, hogy szó sincs ilyenről, cáfolná az összes ilyen buta pletykát, ő csak azért szeretne erre az egyetemre járni, hogy keresztapjával David Patrickkel dolgozhasson együtt, aki az edzői stábnak a tagja. Óriási hype volt Ben Simmons körül már az egyetemen. Folyamatosan szponzor eseményekre kellett járnia, ilyen-olyan fotózásokra, és ráadásul az neki nagyon nem tetszett, hogy úgy érezte, hogy kihasználják az egyetemi játékosokat, hiszen ők semmit nem kapnak ezekből az eseményekből, az NCAA annyit mond, hogy hát ők a tanulás lehetőségét kapják egyáltalán. Az óriási hype-ot úgy is kell érteni, hogy tényleg globálisan bejárta Ben Simmons a kosárlabda világot. Shaquille O'Neal, aki jó, természetesen ő is ugye az LSU-ra járt korábban, úgyhogy amiatt tűnt föl neki, de ő konkrétan a világ legjobb játékosának titulálta bent. De még az akkori amerikai elnök Barack Obama is tweetelt vele kapcsolatban, amit itt látok a képernyőn. Bár azt meg kell jegyeznem, hogy egyébként nem magyarul tweetelte, csak lefordítottam magyarra, hogy így. De amúgy, hát hogy nyilván ő angolul írta meg a... Mindegy. Bocsánat. A legtöbb szakértő Magic Johnsonhoz és LeBronhoz hasonlította Ben Simmons-t, és a 80-as években megszámlálhatatlan hölggyel szexuális kapcsolatot létesítő NBA legenda egyébként ezt jóvá is hagyta, sőt, még LeBron is azt mondta, hogy valóban Benben ott van a potenciál, hogy minden idők egyik legjobbja legyen. Mondjuk az ő szava nem feltétlenül ér sokat az ilyen történetekben, ugyanis tudjuk, hogy mennyire jól megjósolta, hogy Kobe Bryant 81 pontot fog dobni, hogy mindig elhiteti az újságírókkal, hogy egyébként mennyire olvasott, és az összes olvasmányát behozott. Csak aztán kiderül, hogy az 5. oldalig jut el mindig a könyvekben, meg hogy azt állította, hogy a Keresztapa a kedvenc filmje, majd amikor az újságírók megkérdezték, hogy egyébként melyik a kedvenc idézete a filmből, hát látszódott, hogy halvány fingja sincs, hogy miről van szó. There's too many different phrases and too many different lines in that movie to just categorize one. De most köcsög vagyok, mert LeBron tényleg csomót lógott együtt bennel, együtt is edzettek, sok közös videót készítettek, szóval tényleg azt lehet mondani, hogy valamennyire a szárnyai alá kapta Ben Simmons-t, és valamennyire kialakulhatott egy kép benne Ben Simmonsról. És abból a rengeteg szakértőből csak 2 szeretnék kiemelni, akiknek a neve szintén többször fog felmerülni majd az adás során. Az egyik Colin Cowherd, aki gyakorlatilag nem nagyon tudott úgy adást elkészíteni a médiában Ben Simmonsról, hogy ne lett volna közben bennek a pénisze a szájában. Ő a következőket mondta még azelőtt, hogy egyáltalán ledraftolták volna Bent az NBA-be. Okay, Ben Simmons, zero bust potential. There is zero chance he'll be a bust. A másik pedig a mindig visszafogott Stephen A. Smith, aki habár egy kicsit már szkeptikusabb volt Ben tehetségét illetően, de hát azért ő is mondott cifrákat vele kapcsolatban, mint például ezt. Ben Simmons is a jump shot away from delivering the City of Brotherly Love an NBA championship, its first since 1983. A 2015-16-os egyetemi szezon
egyéni számok tekintetében brutálisra sikerült Ben Simmons számára. Tényleg egy egészen komplett szezont rakott össze. Szóval már akkor kiderült Simmonsról, hogy ő nem elég, hogy fantasztikusan tud befejezni a gyűrű közelében, de egy jó lepattanózó és tranzícióban valami elképesztő, hogy milyen tempót és lendületet mutat általában. Volt olyan meccse, amikor 43 pontot, 14 lepattanót, 7 asszisztot, 5 labdaszerzést és 3 blokkot hozott össze. Mindezt egy azon meccsen. Szóval azt mondhatjuk, hogy Ben Simmons már az NCAA évében is egy igazi svájci bicska játékosnak bizonyult. Annak ellenére, hogy ami Ben egyéni mutatóit illeti, nagyon jól alakult az egyetemi éve, hát csapat szinten viszont eléggé csalódást keltő évet hoztak össze. Végül az LSU nem jutott be egyik tavaszi NCAA tornára sem, köszönhetően például annak, hogy az utolsó 11 alapszakasz meccsükből csupán 5-öt tudtak megnyerni, és amikor kvalifikálhattak volna a tavaszi NCAA tornára, akkor a Texas A&M csapatával találkozott az LSU, ahol megsemmisítő 71-38-as vereséget szenvedett a Louisiana State Ben Simmons vezérletével. Hozzáteszem, hogy a texasi csapatban pályára lépett egy bizonyos Alex Caruso, akinek láttam Ben Simmons valószínűleg a következőket mondhatta, amikor kifutott melegíteni a parkettára. Jaj, beszálltam! Szóval azt egyáltalán nem égethetjük rá Ben Simmonsra, hogy egy ilyen fontos meccsen igazán clutch tudott volna lenni, bizony beleszürkült az LSU játékába. Mégis Ben Simmons sokkal inkább foglalkoztatta az, hogy mennyire nem volt megelégedve úgy összességében az NCAA rendszerével, meg amit az LSU-tól kapott az egyetlen kötelező egyetemi éve során. Ennek több interjúban is hangot adott, kifejezte nem tetszését, ahogy azt már korábban említettem, hogy folyamatosan ilyen-olyan eseményekre járnak, de ők viszont nem látnak ebből semmit, és úgy érzi, hogy abszolút kihasználja őket a liga. Hogy mit mondott, azt Morgan Freeman úr. Freeman úr fogja elmondani most nektek. Szerintem sokkal többet tanulhattam volna, ha a főiskolai egy év helyett inkább profi sportolók közt éltem volna mindennapjaimat. Ha jobban belegondolok, fogalmam sincs, hogy mit is tanultam az LSU-nál. Az NCAA egy igazán mocskos üzlet. Ha az embernek már van egy kiforrott imidzse, azt kíméletlenül kihasználják ebben a ligában. Tulajdonképpen legalább azt megtanultam, hogy a jövőben milyen projektekbe érdemes belevágnom, és kikkel érdemes együtt dolgoznom. Illetve hozzátette még a következőket is. Morgan a Freeman család? A Freeman Bundy úr. Nem. Morgan úr Freeman. Az NCAA igazán elbaszott egy hely. Itt mindenki rengeteg pénzt keres, kivéve a játékosok. Mi vagyunk azok, akik minden hajnalban rohadt korán felkelünk. Apait, anyait beleadunk, majd semmit sem kapunk a munkánkért cserébe. Sokan állítják, hogy az egyetemi oktatás a mi fizetségünk, de ha valaki csak egy évet jár egyetemre az NBA előtt, hát én azt nem nevezném oktatásnak. Szóval már ekkoriban láthattuk a személyiségének egy olyan árnyoldalát, hogy ha bár szeret lázadni, amivel nincsen probléma, tök jó, hogyha megmutatja, hogy szerinte milyen negatív oldalai vannak egy ilyen rendszernek, de ugyanakkor utána már semmit nem tesz az ügy érdekében, hogy tényleg megváltozhasson ez, és a jövő generációja esetleg már egy másfajta NCAA-ben léphessen pályára, hanem mondhatjuk, hogy igazából csak hisztizett, majd nem tett semmit. Elérkezünk a 2016-os NBA drafthoz, ahol viszonylag konszenzusos a szakértők körében, hogy Ben Simmons lesz az első választott. Még úgy is, hogy olyan játékosok keltek el ezen a drafton, mint Dragan, a sárkány Bender, Thon Maker, akit Kevin Garnett következő eljövetelének szántak, Bo Cruz, na meg olyan játékosok, mint Jaylen Brown, Brandon Ingram, Dejounte Murray, Jamal Murray, Domas Sabonis,
Pascal Siakam. Ahogy az ilyenkor lenni szokott, mindegyik draft szakértő megírja a maga analízisét a játékosokkal kapcsolatban, és akkor kaphatunk az összes draftra érkező tehetségről egy profilt. Benről is elkészítette az NBADraft.net a maga profilját, és ebből felolvasnám nektek az erősségeket. Egy rendkívül különleges tehetség, aki erőcsatári méreteket és erőt ötvöz, irányítói aggyal és passzkészséggel. Képes mind az 5 poszton játszani és védekezni, igazi pozíció nélküli játékos. Csapatorientált, már túlzóan önzetlen, kemény versenyző, 3 középiskolai bajnoki címmel a háta mögött, jelleme kiemelkedő, sokan jobb embernek tartják, mint játékosnak. Erős, tömegben is képes befejezni, kiváló lepattanózó és tranzíciós játékos, gyakran ő indítja a gyors támadásokat. Kiemelkedő labdakezelése, egyensúlya és testkontrollja lehetővé teszi, hogy több védő közt is pontot szerezzen. Passzjátéka és passz virtuózitása a játéka védjegye, ezek ritka adottságok egy ilyen magas játékosnál. Nagy munkabírással rendelkezik, higgadt és érett személyiség, vezető képességekkel, legnagyobb hiányossága a dobás, ami fejleszthető. Na, tehát már itt megjelenik legalább az NBADraft.net elemzésében, hogy Ben amúgy baromira nem jó dobó. Azt fontosnak találom hozzátenni, hogy ez a felület egy 10-es skálán 7-esre értékelte Ben Simmonsnak a dobását, ami azért is furcsa, mert hogy az egyetemi évében 3 kísérlete volt összesen Simmonsnak, és ebből 1 tudott értékesíteni, még középtávolikba is elvétve áll bele. A fejlesztendő területekről is elvégezte a maga analízisét az NBADraft.net, bár inkább csak a dobásra térnek ki, de úgy gondolták, hogy Ben Simmonsban megvan az a bizonyos gym rat, hogy ő aztán rohadt sokat fog dolgozni ezen, és egy jó dobóvá fog válni majd idővel. Úgyhogy inkább Jonathan Givony, aki egy igazán kiemelkedő draft szakértő, az ő szavait fogja idézni Morgan Freeman arról, hogy hát ő milyen problémákat látott Ben játékában, meg inkább személyiségében. Számos kérdést vet fel a tény, hogy Simmons szimplán eltűnik az igazán fontos mérkőzéseken, mintha nem is próbálkozna ezeken. Nagyon ritka azon főiskolai szupersztárok sora, említve akár Blake Griffint vagy Carmelo Anthonyt, akiknek megkérdőjelezték volna a beletett energiájukat az egyetemi karrierjükbe. Simmons a legfontosabb pillanatokban teljes apátiát mutatott a védekezés és a kontaktfelvétel tekintetében, és elvétve szállított mérkőzést pozitívan eldöntő akciókat. Illetve Simmons boxscore statisztikái csalókák lehetnek, hiszen a már megnyert mérkőzéseken hajlamos magasabb fokozatba kapcsolni és tuningolni a számain. Bizonyos esetekben olybá tűnik, hogy csak akkor passzol, ha abból garantáltan assziszt születik, és hajkurásza azokat az eseteket, amikor egy olyan jelenetet szállíthat elénk, amiket bizonyosan felkapnak a médiában. Úgy tűnhet, hogy Simmons ezeket az eseteket többre értékeli, mint magát a győzelmet. Simmons védekezésbeli hiányosságait elhomályosítják a káprázatos labdaszerzései, blokkjai, fantasztikus anticipációs képessége van, emiatt remek lepattanózó, és kiválóan kiszúrja a passzútvonalakat. Azonban összességében egyelőre nem mutatott arra jeleket, hogy egy jól használható, kemény védőjátékos váljon belőle. Tehát röviden összefoglalva, a srácnak gond van a munkamorájával, most ez nyilvánvaló, hogy a dobás az probléma, és azt még nem is olvasta föl Morgan úr, hogy kurva szartanuló volt Ben Simmons, ez azt jelenti, hogy ráadásul nem csak, hogy rossz jegyeket hozott, hanem sokszor szimplán nem járt be órákra, miatt előfordult, hogy a coach leültette a padra, és nem kezdőként számolt vele. Az előbb elhangzott háttérben futó gyurcsányszálak ellenére, meg azon információk ellenére, hogy egyébként nem igazán illett bele a Philadelphiának a rosterébe, hiszen olyan játékosok alkották ekkor a Sixers-t, mint Jahlil Okafor, Joel Embiid, Jeremy Grant, Richaun Holmes, Robert Covington, Nerlens Noel, szóval tele voltak magas emberekkel, de hát érted, Ben Simmonsról van szó, szóval egy igazán kiemelkedő tehetségről, úgyhogy nem tudsz mit tenni, muszáj kihúznod Ben Simmons-t. Tettem mindezt a Philly annak ellenére, hogy egyébként meg se jelent a próbaedzésen még a draft előtt,
És ez rohadtul nem tetszett a szurkolóknak. Meg nyilván az sem tetszett nekik, hogy látták az elemzéseket arról, hogy Ben Simmons kurvára fél 3 pontos dobni. Na most erre cáfolt rá Simmons a nyári ligában, és egy olyan bomba Summer League-et rakott össze, hogy teljesen egyértelmű volt azon a pár meccsen, amikor pályára lépett, hogy ő a legjobb játékosa a nyári ligának, és minden kétséget eloszlatott. Nagyon várta mindenki, hogy el is kezdje a 2016-os, 17-es szezont a Phillyvel, azonban erre nem került sor, hiszen még az edzőtáborban egy lepattanóval ráérkezett egy csapattársának a lábára, és valamelyik csontja eltört a lábfejében, emiatt ki kellett hagynia minimum 4 hónapot, majd később 2017. februárjában megerősítette a Philly, hogy hát a teljes évadot ki fogja hagyni Ben Simmons. De fosni arra, hogy Ben Simmonsnak ki kellett hagynia az első évét, ugyanis a 2017-18-as szezonban egy olyan izgalmas Philadelphiába érkezett meg Ben, ahol ott volt a tavalyi Rookie of the Year második helyezett Dario Saric, az év újonca harmadik helyezett Joel Embiid, aki hogyha nem 31 meccsen lépett volna pályára, hanem mondjuk akár csak 35-ön. De hogy tényleg egyébként csak egy párral kellett volna többet játszania, hogy megelőzze Malcolm Brogdont, akkor valószínűleg ő lett volna az év újonca. Ott volt természetesen Ben, és a 2017-es NBA drafton ismét az első helyen húzott a Philadelphia 76ers, és Markelle Fultzot megszerezték. Na, hát az ő pályafutása is megérdemelne egy videót. Nagyon kedveltem Fultzot, és nagyon sajnálom Fultzot. Kedvellek, Fultz. Ben berúgja az NBA ajtaját, és már a 4. alapszakasz meccsén tripla-duplát hoz össze. A 60-as években egy bizonyos Hambone Williams, halvány fogalmam sincs, hogy ő kicsoda, ő volt az utolsó olyan játékos, aki ilyen hamar tudott rukiként tripla-duplát szerezni, és Ben Simmons 2017-ben utána menő. Hogy hogyan is néz ki Ben Simmonsnak a játéka, egy csodás tranzíciós játékos, hihetetlen sebességgel tud befejezni, és akár amikor nem befejez, hiszen azt ugye már korábban említettük, hogy eléggé önzetlen, óriási, gyönyörű, szexi passzokat oszt ki, asszisztokat, nagyon erős fizikumú, sok labdaszerzést is hoz össze, hiszen tök jól látja a passávokat, és ebből tud utána gyors leindításokat összehozni, és mindez összességében egy olyan masszív első évet hozott össze Ben Simmons számára, hogy még az is szóba került, hogy kirabolták azzal kapcsolatban, hogy nem jutott be később az All-Star gálára, mert bizony egyes emberek szerint és szakértők szerint is már ott kellett volna lennie rukiként is az All-Star gálán. Na most beszéltünk a pozitívumokról, de egy kicsit beszéljünk azért Ben árnyoldaláról is. Történt ugyanis november 29-én, hogy a Washington Wizards-al futottak össze, és a Wizards úgy döntött, hogy nem annyira jó büntetődobó ez a Ben Simmons. Nézzük meg, hogy mennyire tudja jól dobni a büntetőket. És alkalmazták rajta a hack-a-ben stratégiát. A hackelést leginkább ugye Shaquille O'Neal nevével kötjük össze, ugyanis a 2000-es évek elején számos csapat alkalmazta azt a taktikát, főleg a San Antonio Spurs, hogy látták, hogy Shaq rohadtul nem tud büntetőt dobni, kurvára ordinária, hogy odaáll a vonalra és elhányja a büntetőit, úgyhogy állítsák oda a lehető legtöbbször Shaquille O'Nealt, és ennek köszönhetően folyamatosan répázták és faltolták. Na most ugyanezt a stratégiát alkalmazta Ben esetében is a Washington, azaz a hack-a-bent, és 29 alkalommal kellett odaállnia a büntetővonalra Ben Simmonsnak, és csak 15 büntetőt sikerült értékesítenie végül Bennek. Hát a meccs után azt mondta, hogy ő egyébként nem fél odaállni a büntetővonalra, de hát nyilván erről a statisztika mást árult el nekünk. És ugyanúgy a büntetőzés kapcsán merült föl, hogy egyébként Ben Simmons milyen kezes. Hogy a bal kezével ügyesebb vagy a jobb. Azt láttuk, hogy Simmons amikor büntetőt dob, akkor leginkább a bal kezét szokta használni, viszont amikor zicserben megy, vagy zsákolnia kell, akkor legtöbbször jobb kézzel szokott zsákolni, már ha nem két kézzel.
de hogy zicserben nagyon-nagyon kevés alkalommal használja a balt. Ennek okán ráadásul még ki is kerültek olyan videók, ahogy azt lehetett látni, hogy Ben bizony a jobb kezével is gyakorolja a büntetődobást, ennek ellenére soha nem váltott kezet a büntetődobást illetően, sajnos maradt mindig a bal kezénél. Sajnos, mert tök jó lett volna megnézni, hogy mi lett volna, hogyha vált a jobbra. De nem menjünk ennyire előre, mert ilyenkor még tényleg ott tartunk, hogy Ben Simmons tulajdonképpen csak egy jó dobás választja el attól, hogy minden idők egyik legjobb játékosa válhasson belőle, és az egyik fő propagandistája, Colin Cowherd, az meg is jegyzi, hogy bizony Magic Johnson sem tudott a pályafutásának bizonyos szakaszaiban még dobni, és mégis milyen játékos vált belőle. Te ökör barom, te! Hogy rohadj meg a kurva anyádba! Jó, hát nem teljesen butaság az, amit Cowherd mond, ugyanis Magic az első 9 évében egyetlen egyszer sem tudott 24%-os tripla mutató fölé menni. Volt olyan szezonja, amikor 0 bedobott triplája volt, és hát úgy összességében tényleg elég trágya dobó mozdulata is volt, viszont. Szóval már a rookie Magic Johnson kétszorás között több triplát hányt be, mint Ben Simmons a teljes pályafutásában, és szerintem azért sem érdemes annyira összehasonlítani a két embert, mert teljesen más érában játszottak. Szóval Magic abban a 80-as években jeleskedett, ahol Larry Bird minden idők egyik legjobb 3 pontos dobója is játszott, és Bird csupán 2-3 tripla kísérlettel rendelkezett meccsenként. Tehát minden idők egyik legjobb kinti dobója is csak 2-3 alkalommal dobta el a triplát. Ez esetében valószínűleg a mai ligában úgy néz neki, hogy inkább ilyen 9-10 triplát hányna rá. Szóval bennek ebben a ligában kéne érvényesülnie, és nem a 80-as évek Magicjével összehasonlítani. Na de tök fölöslegesen dobálom a fikákat Benre, ugyanis az év újonca díj egyik legnagyobb esélyese. Ott van mellette Donovan Mitchell is 2017-ben, ekkor már viszonylag lemaradt Jason Tatum és Kyle Kuzma. Donovan Mitchell pedig olyan bullshit vesz föl, amire kírja, hogy néz ki a rookie-nak a definíciója, ezzel beszólván, hogy Ben Simmonsnak egyébként ez már a második év a ligában. Hát Ben amúgy kacarászik rajta, de láthatóan nem tetszik neki, hogy ilyennel fikázzák őt, és ez még majd vissza fog térni ebben a szezonban. Viszont Ben Simmons tényleg egy csodálatos újonc szezont hozott össze. Szóval azon is lehetne egyébként vitatkozni, hogy ez volt pályafutásának a legjobb szezonja, ugyanis keleti harmadik lett a Philadelphia 76ers. Az a Philadelphia, ami azt megelőzően 6 szezonon keresztül nem tudott bejutni a rájátszásba, Sam Hinkie vezérelte szörnyű éveket megélő Philadelphiával. Ráadásul 52 győzelmet tettek le az asztalra az alapszakaszban, és korábban a 2001-es Allen Iverson vezette Philadelphia tudott ennyire magas számot összehozni. Szóval többek között Ben Simmons hatásának köszönhetően egy igazán kiemelkedő csapat lett a Philadelphia, és már érdemes volt róluk beszélni a playoff kontextusában, meg hogy ki lesz ott a végén az elszámolásban a bajnoki címet illetően. Tehát a 2017-es playoffban az első körben a Miami Heat ellen játszott a Philadelphia, és Ben Simmons össze is hozta a karrierje első tripla-dupláját a rájátszásban. És tudjátok, hogy Ben előtt ki volt az utolsó újonc, akinek sikerült rookie-ként összehozni a playoffban egy tripla-duplát? Magic Johnson. A Philly simán kiüti a Heatet, és Colin Cowherd elmondja a híres mondatát. Hallgassátok. And I say this now with Ben Simmons. Hey, LeBron, we're good, bro. You can go. You don't have to. You can hang around. Still great, but you can go. We're all good here. Tehát ennek a sugárzó szemű férfinak már akkor egyértelmű volt, hogy Ben Simmons jobb játékos, mint LeBron James. Na de menjünk a második körbe, ahol a Boston Celtics gárdájával találkozik a Philly. Simmons basztatja a TD Garden közönsége azzal, hogy igazából nem egy rookie. Ha azt nézzük, összességében egy egészen jó szériát tudott összehozni Ben Simmons, már ami egy rookie első rájátszását illeti, bár így is azért volt olyan mérkőzése, amin csak egyetlen egy pontot tudott berakni a közösbe 4 mezőnykísérlettel, szóval azért
Néha látszódott már a szaros nacia, de azt el kell mondani, hogy a Boston ekkor egy jóval összeszokottabb, jobb veteránokkal összerakott csapat, és hát zárójelben teszem hozzá, hogy Jason Tatum egyébként full lejátszott a rukik csatájában Ben Simmons-t a pályáról, de a lényeg az, hogy elfogadható az, hogy ilyen könnyedén kiesett a Philly ez ellen a Celtics ellen. Jöjjön Simmons pályafutásának második szezonja, és J.J. Redick a következő idézettel nyitja meg ezt az évadot. Morgan Freeman úr, legyen kedves! Sokat beszélgettem Markellel, és Bennel is a dobásukat illetően. Láttam, hogy rengeteget finomítottak a technikájukon, ugyanakkor fontos megemlítenem, hogy mindig nyitva áll az ajtóm feléjük, ha tanácsot szeretnének kérni tőlem. Szóval Redick szívesen látja el néhány jó tanácssal Bent, Ben pedig a következőképpen reagál erre. Így van, végre betekintést nyerhetünk Ben Simmons nyári edzésmunkáiba, és innentől kezdve egy olyan sorozat veszi kezdetét, ami szerintem senkinek nem hiányozna, hogyha nem létezne. De a lényeg az, hogy láthatjuk, hogy Ben Simmons egyébként tud triplát dobni, csak nem akar. Mert hogy szerinted összesen hány tripla kísérlete volt ebben a szezonban Ben Simmonsnak? 9-es. Fasz. Jó, mindegy, jó, nem dobál triplákat, viszont jön a csapathoz Jimmy Butler, aki szintén nem dobál triplákat, viszont szeret minnesotai farkaskölyköket alázgatni, és az ő érkezésével jócskán növekszik a Philadelphiának a nívója, és talán az ő hatásának köszönhetően 2019. december 25-én Ben Simmons pályafutásásának eddigi leghosszabb, sikeres mezőnykísérletét hozza össze. Simmons with a rare jump ball. Wow, Ben Simmons with a mid-range. Jó, itt már valóban lejárt a támadó óra, szóval muszáj volt bennek dobnia, viszont pár napra ránézd, egy fadeaway középtávoli. Mitchell is 3 for 8 from behind the arc. There's an answer by Ben Simmons. A mid-range. Jó, hát az már kurva nagy probléma, hogy Ben ekkora tereket kap, többek között az idoljától, LeBron James-től is, mert tudják, hogy úgysem fog beleállni semmiféle dobásba. És egyre több kérdés merül is fel ezzel a témával kapcsolatban, amik egyre jobban irritálják Ben Simmons-t. Ben, miért nem állsz bele a triplákba? Van valami oka, hogy félsz a 3 pontostól? És mi a helyzet a 3 pontosokkal? Lesznek amúgy triplázásra? Nagyon kíváncsi lennék, Ben, hogy mi egészségügyi jó, hogyha csak úgy poénból dobálnál triplákat, vagy a 2-esnél többet ér a 3 az. Dugolj meg a népedet, hogy kiadom a népedet! Elképpen is reagálhatott volna Simmons, de szerencsére ő ezt a reakciót választotta. Igen, még több triplázós, gyakorlós videó. Fontos megjegyezni, hogy az egy tény, hogy Simmons nem áll bele a triplákba, viszont az egy óriási pozitívum, hogy ő osztja ki a legtöbb tripla asszisztot a teljes ligában. Több mint az asszisztjainak az 50%-a triplával végződik. Szóval lehet, hogy nem áll bele a triplákba és nem hoz 3 pontosokat a csapatának, viszont valahol ezt visszahozza legalább. Elérkezünk a 2019-es rájátszáshoz, ahol az első körben a Brooklyn Nets-el találkozik a Philadelphia 76ers, és sajnos itt már a szurkolók elkezdenek türelmetlenkedni Ben büntetőit illetően, már csak azért is, mert valami elképesztően borzasztó arányban értékesíti a büntetőit. És Jared Dudley a Brooklyn Netsnek a, hát nem sztárja, embere. Hát aki így pályafutása során azt a sikert érte el, hogy tökre hasonlít a Looney Tunesból a vadászra, de hogy például ebben a szériában összesen 3 pontot átlagolt, mégis valamilyen furcsa módon 2 meccsen is kezdő volt. Na mindegy, Dudleyval kialakult egy ilyen furcsa beefje Ben Simmonsnak, és Dudley a következőket mondta a Benről. Gyors leindításban egy fantasztikus játékos. De amint felállt, védelem ellen kell lebonyolítania egy félpályás akciót, átlagossá válik. Simmons ezen jókat mosolygott, hát a büntető számain már kevésbé mosolyogtak ugye a szurkolók. Stephen A. Smith pedig ekkor azt találta mondani, hogy hát Giannis sem tud dobni, úgyhogy tulajdonképpen Ben Simmonsnak sem kell feltétlenül, és az ő dobás hiánya az nem lesz egy faktor a Philadelphia rájátszásában, meg úgy általában a jövőjében.
Szóval most már nem LeBron James és nem Magic Johnson, hanem most visszaléptünk egy szinttel, és akkor most már csak Giannis. Oké. Jön a méltán híres Toronto elleni széria, ahol Ben Simmons megszűnik sztár lenni. Legalábbis ebben a szériában teljesen eltűnik. Egyrészt fontos kiemelni az on-off net ratingeket. Az on-off net rating az azt jelenti, hogy összehasonlítjuk, hogy 100 támadásra levetítve, hogyan néz ki egy csapat akkor, amikor az adott játékos pályán van, és hogyan néz ki az a csapat, amikor nincs. Na most Embiidnél 100 támadásra levetítve plusz 71,1 pontot hoz össze a Philadelphia akkor, amikor Joel Embiid a pályán van. Az valami hihetetlen szám, de tényleg. Tehát Embiiddel a pályán rakétatudománnyal foglalkozik a Philly, nélküle meg 2 szardarabot ütögetnek össze, hogy tüzet csiholjanak valahogy. Jimmy Butlernél is eléggé kiemelkedő ez a szám, neki plusz 26,1 az on-off net ratingje, és Ben Simmons esetében, jó, hát nem botrányosan rossz, de hogy az a mínusz 0,7 az azt jelenti, hogy bennel a pályán inkább rosszabb a Philly, mint jobb. Ráadásul a büntetőzés az valami egészen botrány. Tehát a Montverde-n ő még egy 75% fölötti sikerességi rátát tudott fölrakni, míg itt egy olyan jó 15-20%-kal csökkent a sikerességi aránya, és konkrét választ nem kapunk arra, hogy hova tűnt ez a képesség Ben Simmons esetében, hogy mitől esett ekkorát a büntetőzéssel. Érdemes még megfigyelni azt a igazán híres pillanatot, amikor a 7. meccsen Kawhi Leonard bedobja a mindent eldöntő kosarat az utolsó másodpercekben. Ugye Ben Simmons fogja alapvetően Kawhit, és Embiid, mintha nem bízna benne, odalép, és azt mondja, hogy nem, most én fogok megpróbálni védekezni, és nem azt mondom, hogy Ben Simmons a hibás ennél az esetnél mindenképpen, és nem kellett volna félrelöknie Embiidet, hogy húzzál már innen a picsába, majd én levédekezem Leonardet. Ettől függetlenül furcsi. Habár Embiid nem bízott Simmonsban, azonban a Philadelphia vezetősége kifejezi bizalmát Simmons felé, aképpen, hogy egy 5 éves, $177 millió szerződést tolnak az arca elé. Spoiler, ez egy ponton a liga legrosszabb szerződése lesz. Jimmy Butlertől elbúcsúzik a csapat, ugyanis úgy gondolják, hogy Tobias Harrisben van ott a jövő. Erre Butler később Miami Heat játékosként ekképpen reagált, ugye? Hári Tobias, helyettem! De térjünk vissza Ben Simmonsra, aki elköteleződik az ausztrál válogatott mellett, és azt mondja, hogy velük fog tartani a világbajnokságra, de nem megy. Végül nem megy el. Mégsem. Felmerülhet a kérdés a 2019-20-as szezon előtt, hogy vajon mit csinált Ben Simmons a nyáron. Nézd meg! 3, 2, 1. Szóval, te most tényleg azt gondoltad, hogy Ben Simmons még mindig nem fog tudni triplát dobni? Még mindig szkeptikus voltál? 2019. októberében járunk. Egy előszezon meccset játszik a Philadelphia Guangzhou Long Lions ellen, amikor Ben Simmons egy pull-up triplát értékesít a második negyed vége felé. They wanted to shoot it. I'm gonna make you pay. Még mindig nem hiszed el? Akkor most figyelj! November 20-át ír. Furkán korkmáznál a labda. A Knicks zóna védekezése le se fossa a sarokban ólálkodó Simmonst, de azért Mitch Robinson kivált rá, de nincs esély! 2019. decembere. Trey Burke kezében a labda. A Sixers legenda Al Horford ad neki egy zárást, Tristan Thompson besegít, így a vajkezű Simmons üresen marad a sarokban. Tükörsima. Ben Simmons egy triplákat hányó kosárlabda istenség. Nem. Spoiler, még 3 triplát értékesít összesen a pályafutása során. Mondanék néhány érdekes játékost, akik több 3 pontost értékesítettek. Dwight Howard a 2021-22-es szezonban összesen 8 triplát. Egyébként a pályafutását illetően 22-nél állt meg. Bronny James
9-nél tart a 2025-26-os szezon megkezdése előtt. Boban Marjanovic, akinek úgy néz ki a kezében a labda, mint az én kezemben kb. A mikrofonnak a feje, ő a karrierje során 10 triplát értékesített. Marjanovic, his second career three! Viszont tudod, ki az a játékos, akinél többet dobott Ben Simmons? David Cornél. David Cornél összesen 4 kísérletből 0 dobott be pályafutása során. Őt senki sem basztatja érdekes módon. Simmonst egyre több kritika éri a játékát illetően, meg hogy úgy egyáltalán mi az, amin tudott fejleszteni az első szezonjához képest. És Kevin O'Connor, aki a The Ringernek a csodálatos szakértője, ő például bennek a negyedik negyedes eltűnéseivel kapcsolatban ír egy kritikát, hogy bizony, nagyon sűrűn előfordul, hogy amikor igazán számítanának Ben Simmons játékára, akkor egyszerűen csak elbújik. Holott egyre több az olyan vidi, hogy dobd el! Jó, fikázzuk most is Simmons, de közben meg olyan szezont hoz le, hogy All-Star, ott van a Liga 5 legjobb védője között, egészen konkrétan az év védője szavazáson a 4. helyet éri el, illetve az All-NBA 3. csapatba is befér, szóval ott van tulajdonképpen a Liga 15 legjobb játékosa között. Ennek ellenére nézzétek meg, hogy Joel Embiid mit mond róla az All-Star gálára készülődve, amikor arról kérdezik, hogy hogyan fog védekezni Ben Simmonsszal szemben. Hát, ha rajta kell majd védekeznem, inkább csak hagyom. Hadd dobjon. Nem csodálom, hogy ezt mondtam, mert... Szegény hal. Mint tudva levő 2020-ban járunk, szóval jön Rudy Gobert, meg a Covid, meg Gobert összetapicskolását az összes mikrofonnak. Szevasztok, lezárták a ligát. Viszont Simmons megígéri, hogy a majdani buborékban ott már bizony el fogja kezdeni dobálni a triplákat, és nem is kamuzik, ugyanis a buboréknak is volt egy preseasonje, ugye, amikor újra elkezdtek játszani a csapatok, akkor csináltak egy előszezont, hogy újra rámelegedjenek a bent maradt csapatok a további küzdelmekre, és Ben bizony dobott is néhány sikeres triplát, csak aztán sajnos egy Washington elleni mérkőzésen Ben megsérült, és a Philit pedig a Celtics kisöpörte a gecibe. Ha egy pillanatig is aggódtál volna a Philly és Ben Simmons kapcsán, a 2020-21-es szezont úgy kezdi meg a 76ers, hogy egy fantasztikus edzőt igazoltak. Egy olyan lángelmét, aki a 2025-26-os szezonban oda kerülhet az 5 legjobb edző közé az alapszakasz győzelmeket illetően. A bársonyosan sejmes hangú zsenit, aki sosem kúrja be a busz alá a játékosait. Csak ha muszáj. A 3-1-es vezetések legádázabb ellenségét. A húgyosgatják védőszentjét. Duck Rivers szerezte meg a Philadelphia. Felmerülhet a kérdés, hogy Brad Brownról, aki Ben első 4 évében, vagy hát 3+1 évében volt az edzője, miért nem említettem meg? Egyszerűen annyira nem faktor szerintem Brad Brown jelenléte Ben Simmons pályafutásában, már mint olyan tekintetben, hogy azt gondolom, hogy semmit nem fejlődött mellette Ben Simmons. Szóval de valamilyen szinten faktor, mert ez az edző az, aki elindíthatta volna egy jó irányba Ben Simmons-t, de aztán mégsem történt, és aztán szegényben még megkapta a háta mögé Duck Rivers-t. Na most Rivers eloszlat mindenféle kételyt azzal kapcsolatban, hogy Ben Simmons nem tud dobni, és elmondja, hogy don't force, hiszen Rajon Rondo sem tudott dobni az ő Boston Celtics-ében, az ő bajnok Boston Celtics-ében. Sokan bizony elfelejtik, hogy a hajdani Celtics szemben ott volt egy bizonyos Rajon Rondo, akinek szintén nem a dobás volt az erőssége, mégis az egyik leghasznosabb tagja volt a bajnok csapatnak. Ja, csak oké, hogy Rondo tényleg egy szar triplázó volt a Bostonban, és később is csak átlagos, de hát még Rajon Rondo is több triplát dobott be az újonc szezonjában, mint Ben Simmons a teljes karrierjében. Ez egy ilyen visszatérő minta. De Stephen A. Smith is beszáll Duck Rivers mellé, és megint mond egy bátrat Ben Simmonsszal kapcsolatban. Ben Simmons is a jump shot away from being considered one of the top 5 players in the world.
He's a jump shot away from being LeBron Part 2. Ekkor merülnek fel az első cserepletykák Ben Simmons és James Harden kapcsolatában. Ekkor még csak puhatolózzik a Brooklyn és a Philadelphia egymás felől, hogy ki mit adna, nem is veszik igazán komolyan, meg hát azért mégiscsak egy 1-1-es Ben Simmonsról van szó, aki egy fiatal szupersztár, szóval ekkor még annyira nem veszik komolyan ezeket a pletykákat. Pláne amiatt nem veszik komolyan ezt a pletykát, mert itt ragadnám meg az alkalmat, hogy elmondjam, hogy Ben Simmons tényleg egyébként egy baromi jó védővé növi ki magát itt az NBA-ben. 1-től 5-ig tud védekezni minden pozíción. Jó, most nyilván a legnagyobb gólemeket nem fogja meg Stephen Curryt ő sem fogja lekövetni az összes ide-oda a futkorászása közben, de tényleg egy nagyon jó 1-1 elleni védő Ben Simmons. Ahogy azt már korábban megjegyeztem, nagyon jól látja a passávokat, és ebből nagyon sok labdaszerzést hoz össze, és egy jó besegítő védő. Igazán nagy versenyben van a 2020-21-es szezonban, hogy ő legyen az év védője. Természetesen az éra egyik legnagyobb védő zsenie, Rudy Gobert az ő nagy ellenfele, és Ben Simmons mellett szól az, hogy amikor a Utah Jazz-zel találkozott a Philadelphia az alapszakasz során, akkor bizony Ben pont dobott egy karrier csúcsot, 42 pontot Rudy Gobert ellen. Ha a két csapatnak a védekezését akarjuk összehasonlítani, akkor a Jazz a harmadik legjobb védőcsapat, míg a Philly a második. Ugyanakkor, hogyha az egyéni statisztikáikat hasonlítjuk össze, akkor ami a legjobban kiugrik a lapról, az az, hogy Gobert csupán egyetlen egy meccset hagyott ki az alapszakaszban, Simmons 14 évvel szemben, így a francia nyeri meg az év legjobb védője elismerést a 2020-21-es szezonban. És hát elérkeztünk ahhoz az időszakhoz, ami 2021 tavaszától mondhatjuk, hogy a mai napig tart, amikor Ben Simmons áttér a sötét oldalra. Ugyanis a 2021-es playoff első reggelén Simmons arra ébredt, hogy elvesztette valamiét. Elvesztettem a monyómat! Simmons monyója még nyomokban megvolt a Washington elleni párharcban az első körben, ugyanis közel tripla-dupla átlagot hozott, bár visszatért egyik legősibb ellensége, a büntetőzés. Az első 10 büntetőjét egyaránt kihagyta Ben Simmons, és csak a 11-et tudta értékesíteni ebben a párharcban. Összességében, ha a teljes playoffot nézzük, akkor 34,2%-kal értékesítette a vonalról a kísérleteit. Az minden idők egyik legrosszabbja. Jó, a Washingtonon még túljutott a Philly, viszont ezután jön az ominózus Hawks elleni második körös párharc, ami a legzordabb sorozat Ben Simmons karrierjében, és hát az az igazság, hogy sajnos ez az utolsó olyan playoff párharc a Ben Simmonsnak, amikor még sztárként tudjuk őt kezelni. Bizony a legtöbb meccsen akkor, amikor már igazán számított, csupán a bekakilás ment ki Ben Simmons helyett a pályára, és ha ezt a sorozatot nézzük, akkor csak minden harmadik büntetőjét tudta értékesíteni. Ez valami egészen elképesztő, hogy a faszi hova fejlődött vissza a pár év alatt. Az 5. mérkőzésen járunk, amikor 2-2-re áll a párharc, és baromira vezet a Philly. 23 ponttal vezet a Philadelphia 76ers, amikor úgy dönt az Atlanta, hogy elkezdik a Hackben statisztikát alkalmazni. Ami persze nem statisztika, hanem Hackben stratégia. Vissza az adáshoz. Ben 4 büntetőt dob be ezen a meccsen 14 kísérletből, és szegény annyira szar, hogy már a szurkolók kezdik el segíteni, mutatni neki, hogy kéne dobni egy jó büntetőt, és végül sikerül fordítania az Atlantának, behúzzák az 5. meccset. A 6. meccsen ki tud egyenlíteni a Philadelphia, viszont elérkezünk a nagy 7. meccsig, ahol 3 perc, 31 másodperc van hátra a mérkőzésből, és Ben Simmons pályafutásának megszületik a passz jelenete. Ugyanis az történik ebben a szituációban, hogy simán lepördül Gallinariról,
ott van a gyűrű alatt seggüres zicserben a 208 cm-es, 108 kilós faszi a 75 kilós Trae Younggal szemben, aki ráadásul nem is akar oda csapni, ez látszik a visszajátszásokból is. Elfele mozog az ember, és max annyit tud odabökni Bennek, hogy buta vagy. De Ben lepasszolja a szintén ergyán büntetőző Thybullnak. Érthetetlen ez a szituáció, millió elemzés született azóta, hogy Ben Simmons ténylegesen itt veszítette el a tökeit, és itt tűnt el, és itt szűnt meg létezni úgy egyáltalán Ben Simmons nem is feltétlenül csak a sztárjátékos, hanem Ben Simmons az NBA játékos. Évekkel később J.J. Redick podcastjében a következőket mondta Simmons erről az esetről, Morgan Freeman tolmácsolásában. Mikor lefordultam Gallóról, fogalmam sem volt, hogy ki érkezik besegíteni védekezésben az alapvonalon. Csak a mezét láttam, ezért passzoltam le. Persze utólag, lassítva visszanézve, kurva hülyén néz ki, hogy Trae ellen nem mertem feltenni egy zicsert, de ott, abban a pillanatban ez tűnt a jó döntésnek. Egyébként is. Nekem kellett fognom az ellenfél legjobbját védekezésben, miközben Huerter mennyit is dobott? 27-et. Szóval bizony Seth Currynek a kurva anyját, aki Kevin Huertert fogta. Csak hogy még néhány dologra kitérjünk ezzel a párharccal kapcsolatban, egyszerűen nem voltak mezőny kísérletei Ben Simmonsnak. Hogyha már az előbb megemlítettem Kevin O'Connornak a kritikáját a negyedik negyedekkel kapcsolatban, akkor itt ez hatványozottan igaz, ugyanis a teljes párharc 7 meccsén összesen 3 darab mezőny kísérlete volt a negyedik negyedekben Ben Simmonsnak, az utolsó 4 meccsen 0. Az utolsó 4 meccsen nem dobott rá az utolsó negyedekben. Eltűnt. Az rossz. Sajnos a fikadobálásokból nem maradt ki senki. Doc Rivers-t, amikor arról kérdezték, hogy vajon lehet-e egy bajnok csapatnak a kezdőirányítója Ben Simmons, nem tudott egyértelmű választ adni. Tulajdonképpen csak azt mondta az újságírói kérdése, hogy nem tudja erre a választ. You know, David, I don't know that question or the answer to that right now. So I don't know the answer to that. Embiid is csúf dolgokat mondott Ben Simmonsra, és külön kiemelte azt a szituációt, amikor lepasszolta az egyértelmű zicsert, hogy talán ott ment el a széria. Man, I'll be honest. I thought the turning point was, we had an open shot, and we made one free throw, and then it's on me. I turn the ball over and try to, make something happen. From the perimeter, but I thought that was a turning point. A legtöbb Philly szurkoló Bennek az elcserélését kívánta már rohadtul. Ben Simmons for a bag of shit right now. Bye, Ben. Any thoughts on the Sixers? Fuck Ben Simmons. There you go. És ráadásul Stephen A. Smith és Colin Cowherd is kiállt Ben Simmons mögül, és ezzel véget ért egy éra. Nobody is worse than Ben Simmons. Ben Simmons might also be the weakest, most pathetic excuse for a professional athlete we have ever seen in not just American history, but the history of sport. Mondanánk ezt, hogyha pessimisták lennénk, de szerencsére nem vagyunk azok, hiszen Ben Simmons bejelenti, hogy elindul a tokiói olimpián az ausztrál válogatottal, de aztán végül nem megy el, mert azt mondja, hogy a dobásán szeretne fejleszteni. Úgyhogy kirak néhány videót arról, hogy a dobásán dolgozik. De mindez kit érdekel, hiszen indul a következő szezon, és Ben Simmons bejelenti a Phillynél, hogy nem hajlandó többet pályára lépni Philly mezben, de nem kér cserét, hanem csak ezt így kijelenti, hogy ő nem akar többé játszani. Az edzőtáborban végül nem jelenik meg, ezért egy $2 millió büntetést kap a csapattól, majd később, amikor megjelenik már az edzéseken, akkor pedig Doc Rivers hajítja ki, mert egyszerűen
Ben nem teszi oda magát az edzéseken, meg úgy nem koncentrál a feladatokra. De Danny Green, aki a Philadelphiában együtt játszott Bennel, ő mondott érdekeseket Bennel kapcsolatban, és a konkrét szituációval kapcsolatban arról, hogy milyen hamar elmérgesedett a kapcsolat Ben és a Philadelphia között. Ben sok mindenem ment keresztül, amikor együtt játszottunk. Viszont ő nem az a figura, aki ebből erőt merít, hanem őt biztatni, segíteni kell, mert magától nem fogja bevállalni a kockázatot. Na hát így vágunk bele a 2021-22-es szezonba, aminek Ben Simmons nem kezd neki. Tulajdonképpen Ben tagja a Philly rosterének, viszont hátfájdalmak és mentális problémák miatt egyszerűen nem játszik egy meccsen sem. A Philly azt kommunikálja, hogy mindennel megpróbálják segíteni Ben Simmonst, és abban, hogy túl legyen ezeken a mentális nehézségeken. Ben viszont semmilyen segítséget nem fogad el a franchise-tól. Hadd jegyezzem meg, hogy brutális fizetése van Ben Simmonsnak. $146 millió van vissza ekkor Ben Simmons kontraktusából, és 4 év. Szóval igen, egyre inkább úgy fest, hogy ez tényleg nem egy jó szerződés. Folyamatosan büntetésekkel sújtja a csapat, ugyanis nem tart a kerettel az idegenbeli meccseken, sőt általában a hazai meccseken sem szokott odaülni a padra, és ő meg mindenkire mérges. Mérges a csapatra úgy összességében, Embiidre, az edzőre, a médiára, Lakner Zoltánra, mindenkitől távol akar maradni Ben Simmons ekkor. Kurvára elegem. Komolyan. A szörnyű szituációt megoldván végre februárban megszületik a csere a Brooklyn, illetve a Philadelphia között, és a Nets kapja Seth Curryt, Andre Drummondot, Ben Simmonst, és egy 2023-as elsőkörös picket, míg a Philly kapja James Hardent és Paul Millsapet. Hát most lehet, hogy hülyének fogtok nézni, meg eddig full nem ez jött ki a szavaimból, mert eléggé ostoroztam Ben Simmons, de én full úgy gondoltam még ekkor, hogy úristen, a Nets mennyire jól járhat, mert egy nagyon fiatal tehetséget kapott meg, míg elsóztak egy öregedő és már nem annyira jól teljesítő James Hardent. Hát nem lett igazam. Ben Simmons, amikor megérkezett a Brooklynhoz, akkor pedig a következőket mondta arról, hogy miért nem játszott az elmúlt hónapokban. Semmi köze a mentális egészségemnek ahhoz, hogy nem játszottam eddig. Rengeteg dolgon mentem keresztül az elmúlt hónapokban, amikbe most inkább nem mennék bele. Szóval Ben nem akar belemenni, de én belemegyek. Történt ugyanis, hogy a legendás 2021-es Hawks elleni párharc előtt Olivia Simmons, aki ugye Bennek a lánytesója, Sean Tribe-ot, aki pedig az ő féltesójuk, azzal vádolta a Twitteren, és ezzel kapcsolatban nem egy tweetet osztott meg, hogy Sean molesztálta őt gyerekkorában, és Bennek ez nyilván megrázta a világát, mindkettőjükkel elég jó kapcsolatot ápolt. Ha minden igaz, olyan infók derültek ki, hogy ráadásul pont akkoriban vett Sean Tribe-nak egy autót Ben Simmons, szóval tényleg jó kapcsolatban állt a féltesójával, meg a tesójával is. Viszont az ügy úgy zárult le, hogy Olivia Simmonsnak kellett még egy $550,000 kártérítést fizetnie rágalmazás miatt Sean Tribe-nak. Egészen szörnyű és borzasztó ügy, hogy tényleg egy profi sportolónak egy ilyen dolog rázza meg a pályafutását és az életét, és hát én valahol értem azért Ben Simmons. Szóval mindenki basztatja őt. Tényleg rászáll a média mindennel kapcsolatban. Folyamatosan arról van szó, hogy mikor tanul már megdobni. Jaj, amúgy te nem is vagy ruki. Jaj, és közben meg a magánéleted is szétbaszódik. És értem, nem ez az adekvát reakció, hogy te kiülsz és azt mondod, hogy fáj a hátad és nem tudsz játszani mentális problémák miatt, és egyébként nem is fogadod el a segítséget. Szóval nem ezt kellett volna csinálni a Simmonsnak, nyilván egy tökéletes ember nem így reagált volna erre a szituációra, de mondom, én valahol azért értem, hogy egy kicsit azért kiborult ezen a fickó. Mindemellett még hivatalos panaszt is kellett tennie Ben Simmonsnak a Philadelphia 76ersre, ugyanis $20 millió visszatartott a franchise Simmonstól, és nem fizették ki, ami járt volna neki. Bár jó, hát kurvára nem lépett pályára, de hogy szerződés szerint járt neki ez a pénz. 22. februárjában visszatér
Ben Simmons a Philadelphiához, immáron Brooklyn Nets játékosként. Hát nem áll be, és halvány fingunk sincs, hogy mikor fog egyébként Ben Simmons játszani, meg hogy egyáltalán mi történik vele kapcsolatban, mert továbbra is csak annyit tudunk, hogy a hátával valami gond van, meg mentális problémái voltak, de halvány fingunk nincsen, de jön Adrian Wojnarowski és a Wojbomb, már persze a rájátszásban, szóval nem februárban, de hogy egy pár hónappal később, és azt mondja, hogy a Boston elleni párharcban ott lesz már Ben Simmons, és játszani fog. Ja nem! Májusban jön a hír, Ben hátát meg kell műteni, és 3-4 hónapos rehabilitáció vár rá. Millió kérdésem van a témával kapcsolatban. Egyrészt, miért most derül ki az, hogy műteni kell Simmonst? Mi történt eddig? Ki volt az az orvos, aki egyébként jóvá hagyta volna, és aki miatt bejelentették azt, hogy Ben majd pályára lépett a playoffban, és végül miért nem? És mi? Hogy ez na micsoda dolog. Milyen dolog az, hogy beleszartak az alma közepébe? Túl vagyunk végre a 21-22-es szezonon, ami mindenféle drámával volt vegyítve, Simmons évét tekintve, és megkezdődik a 22-23-as NBA évad, és végre valahára összeállhat a Kevin Durant és Kyrie Irving és Ben Simmons vezette bazd meg! Ben Simmons ilyenkor már tényleg egy konkrét befosott gatya. Tripla szinglik garmadáját hozza össze, azaz csak egy számjegyű pontot, egy számjegyű lepattanót és asszisztot hoz folyamatosan meccsenként. Egyszerűen úgy néz ki, mint amikor Khal Drogónak elvette a lelkét a Miri Mazdur boszorkány. Mint hogyha csak így a teste lenne kinn a pályán. 44%-kal büntetőzik Simmons, ráadásul oda sem ér a büntetővonalra. Egyáltalán nem agresszív, egy ilyen lagymatag, gyenge fickó vegetál a pályán, Ben Simmons mezében. Nincs már meg az a svájci bicska és sokoldalú tehetség, aki végigviszi a pályán és bezsákolja és csodálatos asszisztokat osztogat. Ez egy nem is Ben Simmons light, hanem egy rossz játékos. Jacque Vaughn, aki a Brooklyn Nets edzője, hát ő fogalmaz meg az egyik mérkőzés után egy elég érdekes kritikát Ben Simmonsszal kapcsolatban. Hallgassátok Morgan Freemant. Mi tagadás? Sok feladatot ad nekünk, Ben. Ha berakok még egy magasat Ben mellé, akkor szétesik a spacingünk. Ha még egy labdakezelő játékos teszek fel a pályára, akkor mit fog csinálni Ben a labda nélkül? Ha egy kis embert rakok mellé, akkor mi lesz a lepattanózásunkkal? Igen, azért ekkorra már elég gyanús, hogy tényleg övé a legrosszabb szerződés a ligában. Na de hogy mindezt tetézzük, Kyrie Irving megőrül, és végül elcserélik őt Dallasba. Kevin Durantet szintén elcseréli a csapat, és elmegy a Sunsba. És én, a naív, ekkor azt gondoltam, hogy oké, jó, megérkezett Dorian Finney-Smith, Mikal Bridges, Cameron Johnson, mindegyikük wing, mint Ben. De tök mindegy, mert Ben úgyis irányítóként tud jól funkcionálni, és nagyon jól ki fogják egészíteni egymást, és egy tök jó magas csapat lesz, és újra kiteljesedik, és vissza fog térni a régi Ben Simmons, és visszaszerzi az önbizalmát, és hatalmas tököket fog növeszteni, és a gigászi Brother... ...2023 nyarán járunk, amikor Ben Simmons ismét a visszatérésén munkálkodik, és Mark Spearsnek ad egy interjút, amiből néhány sort Morgan Freeman fog nektek felolvasni. Érzem, hogy végre 100%-os állapotban vagyok. Már azért melózok minden nap, hogy visszatérjek a régi szintemre. Fantasztikus érzés lesz újra dominálni, majd az ellenfeleim felett, hiszen egyértelműen nem azt tervezem, hogy az a Ben tér vissza, akit az előző szezonban láthattatok. A mostani verzióm biztosan kinyírná a tavalyi énemet.
A hézagos 23-24-es szezon után 2025 februárjában végül kivágja a Brooklyn Nets Ben Simmons-t, és ugyan fölkapja a Los Angeles Clippers, és néha még egy egészen jó 11. embernek tűnik egy jó playoff NBA csapatban, de ez pont a rájátszásig tart, hiszen ott a Clippers mezében 5 meccs alatt összesen 4 pontot hoz össze. És persze nem csak a pontokat kell kiemelni, de hát Ben Simmons már az enyhe kifejezés, hogy árnyéka önmagának. Ha szeretném elkezdeni összefoglalni a Ben Simmons jelenséget, akkor talán azzal kezdeném, hogy én egyrészt maximálisan elhiszem az ő hátfájdalmait. Nagyon sokan szkeptikusak ebben a témában, hogy bekamuszta ezeket az eseteket, de mesélt egy olyan konkrét szituációt, amikor Milwaukee-ban jártak egy túrán, és föl kellett mennie egy lépcsőn, és hirtelen annyira benyilalt a háta, hogy csak több ember segítségével jutott el a szálloda szobájáig, és lábra sem tudott állni napokig. Szóval Simmonsnak tényleg lehet valami krónikus probléma a hátában, nem véletlen kellett őt többször műteni. Ez sajnos úgy fest, hogy mindenképpen ketté szakította volna a karrierjét. Másrészt azt is gondolom Ben Simmonsról, hogy egyszerűen nem neki találták ki az NBA világát, meg a profi sportolói létet. Szóval egy olyan ember, aki ennyire fél a kudarctól, hogy eleinte még bele sem mer állni a triplákban, meg a tempódobásokba, majd később meg már zicsereket sem mer fölemelni, mert attól fél, hogyha zicsereket fog dobni, akkor adott esetben odaütnek neki, és akkor állhat oda a büntetővonalra, hogy ott megint beégesse magát. Én azt gondolom, hogy nem a dobás hiányával van a baj Ben Simmons esetében. A fő probléma szerintem az, hogy a fejében tomboló harcokat folyamatosan elvesztette Ben. Azt is gondolom, hogy nem elég tökös ez a ligához, hogy ki tudja zárni a média zajt, hogy ne foglalkozzon az ilyen buta tweetekkel, meg az ilyen-olyan beszólogatásokkal, amiket akár a csapattársaitól kap. Szóval, hogy ő ezeket mind túl személyesre vette, és ahelyett, hogy akár ahogy Michael Jordan folyamatosan arról beszél a Last Dance-ben, hogy őt ez élteti, hát Ben Simmons-t kurvára nem éltette, hanem folyamatosan nyomta le a sárba. Mindemellett azt is érzem, hogy folyamatosan saját maga alatt vágta a fát azáltal, hogy megállás nélkül posztolta ezeket a retardált videókat, hogy ő hogyan tud már dobálni edzéseken, és akár a pick-up gémeken nyáron milyen csodálatos triplákba áll bele, és ezzel folyamatosan elhitette az emberekkel, hogy úristen, na most fog aztán igazán odabaszni Ben Simmons, de hogy érted? Nagyon sokszor hasonlították őt Shaquille O'Nealhez meg Giannishoz, mert hogy ez a két ember sem tudott megtanulni dobni úgy összességében a pályafutása során, de egyik sem posztolt magáról ilyen buta videókat, amivel elhitette, hogy na most már én aztán oda fogom tenni magam, és most figyelj oda, hogy milyen jól fogom dobni ezeket a triplákat én. Ez úgy már nem tetszett. Mindemellett folyamatosan a körülményeket és a rendszert hibáztatta, folyamatosan kritizálta, hogy mennyire szar dolgok veszik őt körül, és azt már az elején mondtam, hogy azzal semmi probléma nincsen, ha valaki lázadni akar és változtatni akar, de az, hogy utána nem is tesz semmit, csak rinyál, az rossz, az nem ér semmit. És emellett ráadásul nem is tud alkalmazkodni az adott helyzetekhez. Tehát a Phillyvel teljesen összeveszett, mert nem tudtak valami olyan helyzetet összehozni neki, ami neki kényelmes lenne. Az NCAA szar, minden szar. Nyami szar. Ben Simmons 2025 nyarán hiába hagyta abba a szexi, félmeztelen videó posztolgatását az edzéseiről, és hiába fogott ilyen nagy halakat, és hiába bizonygatta mindenkinek, hogy nem ő Zsolt bácsi, és hiába hozták szóba a Bostonnal, a Houston Rocketssal, a New York Knicks-szel, és hiába javasolták neki, hogy legyen Kovács néni csapattársa Litvánia ellen, Ben Simmonsnak jelen videó posztolásakor nincsen szerződése az NBA-ben. Szomi. És sokatokban felmerülhet a kérdés, hogy miért készítettem egyáltalán egy ilyen anyagot Ben Simmonsról, talán
egyeseknek nem is annyira érdekes az ő esete. Ha nagyon le akarjuk butítani, akkor ő egy elbukott sztársportoló, akit a fizikai és mentális sérülései meggátoltak abban, hogy azzá válhasson, akit megjósoltak. Szóval rájöttem, hogy egész sok mindenben tudok azonosulni Ben Simmonsszal, és talán megértem, hogy miért jutott el oda, ahol ma tart. Persze messziről sem vagyok sztársportoló, szóval nem ebben a tekintetben, meg remélhetőleg nem fog kiderülni a bátyáimról, hogy molesztálták egymást gyerekkorunkban, viszont felfedezek némi párhuzamot az ő karrierjében, meg az én életemben. Az egyik az ő dobásához kapcsolódik, és ahhoz, hogy folyamatosan basztatták őt minden irányból a pályafutása során, hogy kezdjen már el triplázni, kezdjen már el középtávolikba beállni. Na hát az ő dobása az olyan, mint nekem a jogosítvány megszerzése. És ez akármennyire is kurva hülyén hangzik, én több mint másfél évtizeden keresztül halasztottam, hogy megszerezzem a jogsit, mert úgy éreztem, hogy valahogy az nem az én sportom, hogy valahogy nem éreztem ezt a vezetés dolgot. És persze most már megvan egy ideje a jogsi, és minden nap vezetek, és most már el nem tudnám képzelni, hogy milyen kocsi nélkül élni, de tényleg én azt éreztem, hogy például szeretek zenét, meg podcasteket hallgatni az utcán, és egy kicsit féltem attól, hogyha elkezdek majd vezetni, akkor nem fogok eléggé fókuszálni, és akkor ki tudja, hogy mit fog csinálni. De azért mondom, hogy most már egy ideje vezetek, úgyhogy ha láttok az utakon, akkor nem kell rafosni. De értem azt, hogy engem is folyamatosan csesztettek a családtagjaim, a barátaim, a kollégáim, mindenki, hogy csináljam meg a jogsit, és ezektől a csesztetésektől nem azt éreztem, hogy na most már aztán meg fogom mutatni ezeknek az embereknek, hanem csak még inkább elment a kedvem attól, hogy megszerezzem a jogsit, és hogy elkezdjem ebéli tanulmányaimat. A másik párhuzam, amit Ben és köztem véltem felfedezni, az Bennek a putácska videóihoz kapcsolódik, és ahhoz, hogy folyamatosan nyomást helyez magára, hogy bebizonyítsa az embereknek, hogy ő egyébként tud triplát dobni, és a következő szezontól, vagy a következő hónaptól, vagy a következő perctől most már aztán tényleg fog triplákat dobni, és folyamatosan ezeket a terheket rakja a vállára, és aztán pedig nem tudja azokat teljesíteni. És én is ezt érzem sokszor a content gyártással kapcsolatban, hogy rettenetesen imádok tartalmakat kirakni a social médiára, mert úgy érzem, hogy egyébként van hozzá kreativitásom, és szeretem meg élvezem egyszerűen összerakni ezeket az anyagokat, de sokszor beleesek abba a hibába, hogy túl nagy elvárásokat támasztok magammal szemben, és néha azt érzem, hogy túlterhelem magam, és nem tudok megfelelni a saját elvárásaimnak. Szóval egy kicsit értem Ben Simmons-t, és kedvelem Ben Simmons, szóval, hogyha rengeteget fikáztam ebben az adásban, akkor azt fogadjátok el úgy, hogy tulajdonképpen ezzel egy kicsit önmagamat is fikáztam, és beszólogattam az ilyen butaságoknak. Na most, ami meg a csatorna jövőjét illeti, én rájöttem a Simmons kisfilm készítése közben, hogy iszonyatosan élvezek ilyen jellegű tartalmakat gyártani, úgyhogy valószínűleg hasonlóakra számíthattok tőlem a közeljövőben. Biztos lesznek olyanok is, amikor egy-egy geget kirakok, akár Instára, akár TikTokra, de az ilyen kifejtős, komplett sztorik most sokkal jobban megmozgatnak engem, mint az, hogy olyan jellegű videókat csináljak, hogy Kyrie Irving seggéből hogyan fröcsög a fing. Persze nem tudom levetkőzni ezeket az Adam Sandler jellegű fantasztikus poénokat, azt láthattátok az aktuális filmben is, de valószínűleg kisebb fókusz lesz majd ezen a következő hónapokban. Na most egy ilyen hosszabb videó összerakás, az meg nyilván gondolhatjátok, hogy nem 5 perc, tehát ehhez a nyersanyagokat még egy olyan 2-3 hónappal ezelőtt vettem föl, és persze elkészítettem volna előbb is, hogyha nem cseszem el így az időt, de én úgy gondoltam, hogy akkor szeretnék foglalkozni a videóval, amikor tényleg időm engedi, amikor bele tudom rakni a maximális fókuszt, és nem csak ilyen 5 percekre ülök oda, hogy na akkor most vágok egy picit, hanem amikor úgy igazán át tudok szellemülni, akkor kezdem el vágni a videót. És ami a témákat illeti, oda várom a ti ajánlásaitokat is, hogy ti mire lennétek kíváncsiak. Valószínűleg kevésbé az aktualitásokra fókuszálnék, majd biztos lesznek majd olyan sztorik, amikor történik valami durva dolog, és azt érzem majd, hogy mindenképpen kell erre reagálnom, és a mélyére ásnom, de valószínűleg a playoff során nem fogok 2-3 naponta kirakni egy pár perces videót a TikTokra, mert korábban azt éreztem annál, hogy kicsit már erőltetetté válik,
helikopter. Szóval kicsit már erőltetetté válik, nem feltétlenül azért készítem el a videót, mert annyira baromi jó ötleteim vannak hozzá, hanem azért, mert úgy érzem, hogy kell. És muszáj ahhoz, hogy az algoritmus tetessem. Még ami megemlítést érdemel, hogy kacsingatok más sportágak felé, úgyhogy számíthattok ilyen tartalmakra is tőlem. Focsi! És ha még mindig itt vagytok, akkor a ti segítségeteket is kérem azzal kapcsolatban, hogy sikeres lehessen ezen a csatorna, szóval kommenteljetek, írjátok meg, hogy ebben a videóban mi tetszett, mi nem tetszett, milyen témákat javasolnátok. Írjátok meg, hogy ti mikor szoktátok és milyen időközönként pontosan levágni a lábkörmötöket, hogy megvárjátok, hogy már igazán hosszú legyen a fehér rész, és még előfordul az, hogy esetleg párkapcsolatban éltek, akkor rendszeresen zoknit húztok, hogy ne kelljen a másiknak mutogatni, hogy már milyen ordinári undorító lábujjaitok vannak, vagy már akkor, amikor csak egy pici fehér rész nő ki, akkor már tövig vágjátok. Szóval ez engem érdekel, hogy ti ehhez hogy álltok ehhez a témához. Kövessetek be Instagramon, meg itt YouTube-on, és a leghálásabb akkor lennék, hogyha ellátogatnátok erre a linkre, meg a leírásban is megtaláljátok ezt a linket, és támogatnátok az én munkámat is, hogy idővel sokkal jobb képminőségű, meg hangminőségű, hogy videókat tudjak elétek rakni, meg hogy ne olyan flopikon kelljen tárolnom az anyagokat, amik olyan címkével vannak ellátva, hogy Prince of Persia, meg hogy ne anyámnak a Pentium 2-esén haldokoljon a Premiere Pro, miközben megvágom az adásokat. Szóval tökre megköszönöm, hogyha támogatjátok a munkámat ekképpen is. Na hello! Dögös a Benyó vágta, épp mint a Kleopátra. Számíts a kövi felvonásra, holókat magadra tetoválva, mert az a logó. Ne lépj az Erdogánra, fejed lesz megdorgálva. Azt mondom, Quintán elmér rá, az előző rímbe okádva. Benyó vágta.